Mit csinálsz, Aliz? Tésztát süt? Hogy gyúrsz? Mutasd! Vagy apa fölveszi. Hol van a sodrófa? Hogy kell használni? Mutasd! Úgy, anya középre húz. Hogy megcsinálja neked? Köszi, hogy Ja? levetted a fényt. Ja, bocs. Csak az Elzi hogy nyom. Pici úr, oda néz. Oda néz, a cukrász. Józka. Gyúrja, buktál. Anya, Oda ő csak szakszerűen csinálja, oda De néz. ügyes. Milyen, mit sütsz most? Milyen sütit? Nem. Mit sütsz? Hatlapos? Hogy meg neked ő csak tenni a hűtőbe, mert neki dag, akkor nem lesz tészta a hűtőbe, azt majd nem lesz a búrnik egy tészta, azt majd ide kívül békát, aztán ekkora volt béka. Akkor a béka volt, eszméletlen. És kidugta, és ettől szárnya a bogyónak. Ó, Azt tedd le, én lefogom. Melyik kapcsolódó? telefonon bekapcsolom a bogyót, jó? Mi? Telefonon? Akkor a képen. Jó a gép. Figyelj, de kaka lesz. Kaka lesz. Kaka. Elmenjünk WC-re? Hát most nem. Szólsz majd apának? De nem nyomod bele a pellusba. WC-ben nyomjuk. Jó. Az mit sütsz most? Mi az? Apu, legyen képesek egyszer az Aliz. Mindjárt. A felvételt csinál. Nem. Nem? Jó, akkor nem. Apa. Nem kell. Milyen lesz ez a tészta, Aliz? Aliz, ez milyen tészta? Mit fogsz sütni? Egy tésztát hoztam. Hatlapos lesz, vagy? Vagy hatlapos. Vagy bukta? Nem bukta. Hanem bukta. Mondd azt, hogy kukorica. Most nem tudok odafigyelni, mert sütök. Jó, akkor odafigyelj, amit süt. Jó? Fogatlan vénasszony.